szószátjár. Kár, hogy a magyar nyelvet rajtunk kívül nem érti senki. Nyelvészklub. Kálmán László és Nádasdy Ádám műsora. Kár, hogy a magyar nyelvet rajtunk kívül nem érti senki. Nem érti senki, nem érti senki, nem is akarja megtanulni. Üdvözöljük hallgatóinkat, ez a szószátjár műsora, én Kálmán László vagyok. Én pedig Nádasdy Ádám. És ma egy témát fogunk tárgyalni, lehet, hogy utána még hallgatói kérdésekre is marad idő, vagy más hallgatói kérdésekre is marad idő, de arra gondoltunk, hogy beszélgessünk egy kicsit a nyelv változásáról, ami persze egy óriási nagy téma, de nagyon sokszor előkerül a hallgató kérdéseiben is, részben úgy, hogy megkérdezik, hogy ez hogy volt régen, vagy mi az eredete, tulajdonképpen ez is ehhez kapcsolódik. Nagyon sokszor pedig úgy, hogy felfigyelnek valami olyasmire, ami változóban van, vagy újdonság. Gyakran azt fűzik hozzá, hogy őket ez idegesíti. Hát sajnáljuk, ha így van, és megértjük emberileg, de minket inkább maga a változás érdekel, amit ő észrevett, és ezt köszönjük is. Hát igen, az van egy ilyen részkérdés, amire esetleg majd rátérhetünk, hogy miért idegesíti az embereket a változás, illetve ami még érdekesebb kérdés, hogy egyáltalán vannak-e pozitív és negatív irányú változások, mert az emberek azt szokták állítani, vagy nem akarok általánosítani, de sokan azt mondják, hogy őket azok idegesítik, azok az újdonságok, amik negatív irányúak. És a... Jó, de hát jó, ez fordít, erre majd még ez fordítva van, Laci, mert ha elkezdi idegesíteni, akkor ő egy időnkla meggyőzi magát arról, vagy minket szeretne arra felkérni, hogy mondjuk meg, hogy ez negatív. De induljunk ki először abból, hogy a nyelvek változnak, ugye? Ezt talán senkinek nem kell bizonygatni. Talán nem mindenki tudja, hogy minden nyelvre igaz ez, még a legelszigeteltebb nyelvre is igaz, és minden időpontra igaz. Tehát mindig is így volt, nem csak a modern kornak a terméke, amennyire ismerjük a nyelvtörténetből, mindig nagyon változott, sőt, én azt is megkockáztatnám, hogy amíg nincs, vagy nem volt írásbelisége egy-egy nyelvnek, addig talán még gyorsabb is volt a változás, mert az írásbeliségnek van egyfajta konzerváló ereje, nem nagyon erős, de valamennyire tudja fékezni. Inkább pontosítanék a közműveltségnek, tehát hát magába igen. Ugye az írásbeliség, tehát az, hogy a magyar nyelvet... Jó, hogy nem attól van, hogy leírjuk. Ugye, tehát az, hogy öt derék apáca a Nyulak szigetén lemásolt egy kódexet, ez nem ide tartozik. De bizony már a 1800-as évektől kezdve az általános közoktatás, művelődés, az feltehetően fékezi a nyelvi változást. Igen, tehát nem az írásban rögzítettség fékezi, hanem az, hogy az intézményes keretek között viszonylag egységes nyelven... Az alfabétizmus. Igen. És hát ha gondolom a tömegkommunikáció is, mert az is valamennyire egységes. Hát igen, csak a tömegkommunikáció természetesen ugyanúgy változik a nyelvében, és akkor meg húzza magával az igen, csak tudjuk, közösség. Ismerjük ezeket a tömegkommunikációs eszközöket, médiákat, hogy konzervatívak szoktak lenni, tehát ők azért mindig mögötte haladnak egy kicsit a... Van egy membrán, egy ilyen vér agygáthoz hasonló membrán, ami megfékezi azt, hogy az újdonságok bekerüljenek a médiába. Érdekes, amit mondasz, alapvetően egyetértek, de közben meg özönével kapjuk a leveleket, amelyek pont arra vonatkoznak, hogy ő a médiában ezt az újdonságot hallja, ami őt idegesíti. Tehát igenis, a médiában is felbukkan. Igen, de általában némi késéssel. Igaz. Tehát induljunk ki abból, hogy mindig és minden nyelv változik. Ez annyira így van egyébként, most tudományos szempontból nézve, hogy nagyon sokan azt mondják, hogy a nyelvet nem is érdemes úgy leírni, mint egy időbeli szeletet, amikor hogy most ebben a pillanatban hogy néz ki, mert annyira a természetéhez tartozik a változás, hogy valahogy úgy kell elképzelnünk, mint egy változóban levő rendszert. Ebben nagyon különbözik a legtöbb természettudomány által vizsgált rendszertől, bár nyilván minden változik a világon, de valahogy a nyelvnek annyira természetéhez tartozik, hogy például minden nyelvben mindig egymás mellett élnek olyan kifejezések, amikből az egyik már régebbi, és lehet, hogy már megy kifele a divatból, a másik az később került be, és lehet, hogy most fog elterjedni. És ez a fajta változatosság, ez minden nyelvre mindig jellemző. Igen. És ezek nélkül leírni a nyelvet, az lehetetlen, vagy nagyon torzító.
Tehát a változás egy teljesen természetes jelenség. Arra kellene válaszolni, ha tudnánk, hogy miért változnak a nyelvek mindig. Miért van az, hogy ez a természetükben ennyire benne van? Hát a nyelvészet erre azt szoktam mondani, hogy azért változik, mert bizonyos határok között nincsen, ami visszafogja. Azt a hasonlatot olvastam egy régi tankönyvbe, hogy képzelj el egy szűk völgyet, mint egy kanyont, egy folyó folyik abban a völgyben. Most az igaz, hogy a folyó a völgyből kilépni nem tud, fölfele nem tud folyni. Tehát bizonyos dolgok a nyelvben nem képzelhetők el, mit tudom én, hogy ne legyenek szavak egy nyelvben. Ilyen változás, hogy a szavak megszűnnek létezni, nem képzelhető el. De hogy a völgyben a folyó merre kanyarog, az tulajdonképpen megjósolhatatlan. Mert jön egy madár, beleejt egy ágat, az ágon megakadnak kövek, és 100 év múlva visszamész, és a folyó abban a szakaszban nem balra kanyarodik, hanem jobbra kanyarodik. Tehát ide-oda tud mozogni bizonyos határok között. Ezeket a mozgásokat rövid távon meg lehet jósolni, mint ahogy az ügyes hajós egy kicsit előre néz, és azt mondja, aha, vigyázzunk, mert most jön egy nagyon sekély rész nyilvánvalóan, mert itt akkor úgy szokott kanyarodni. De azt nem tudja megmondani, hogy 2 kilométerrel lejjebb mi fog történni. Vagyis az együtt élő generációk mindig megértik egymást, ugye a nyelv tulajdonképpen arra van kitalálva, hogy 30 ősember ugrál a vadonba, és gyűjtöget gyökereket, és egymást szépen megértik. Hogy aztán az ők unokájuk majd hogy fog beszélni, az tulajdonképpen mindegy. A nyelvben, mint konstrukcióban, az nincs is benne. Igen, most azt mondtad, hogy rövid távon meg tudjuk jósolni. Hát szerintem még rövid távon sem nagyon tudjuk megjósolni, legfeljebb ilyen statisztikailag. Tehát ha elkezd terjedni valami kifejezés, akkor persze mi jósolhatjuk azt, hogy ez teljesen el fog terjedni, de aztán kiderülhet nyugodtan, hogy mégse terjed el. Tehát csak nagyon-nagyon rövid távon lehet bármit mondani, hát szerintem. Azt például meg lehet jósolni, hogy az ikesigének az egyes szám első személyű M ragja. Tehát én dolgozom. Igen. Én zongorázom, és így tovább, az szerintem kimenőben van, és ha 100 év múlva visszajövünk, akkor én dolgozok, és én zongorázok lesz. Én például egyben egyáltalán nem vagyok biztos, többek közt azért nem, mert a magyar nyelvtörténetben ez többször lezajlott, hogy elkezdett átalakulni, vagy eltűnni az ikes ragozás, aztán volt egy ellenkező irány, és elkezdett visszajönni, tehát jó, ezek rövid távon, nagyon régóta ingadoznak. Jó, rövid távon, persze, jó, értem. És van egy pár makacs ige, nagyon gyakori ige, ami ikes, és ami fent tartja ezt az emmet, tehát az eszem, iszom helyett. Azok át fognak kerülni a nyelvtan lábjegyzeteibe, mint rendhagyó igék, melyeknek emre végződik a ja, így ebben az értelemben. Alanyi ragozásban is, igen. Jó, de most nagyjából akkor azt mondtad, hogy az okairól nem tudunk mit mondani, illetve nem, csak ilyen mikrookokról tudunk mondani, mint a folyónál az, hogy egy kő oda gurult. Nincsenek okai, mert soha olyan változást nem látunk, amitől gyorsabban, vagy érthetőbben, vagy világosabban, vagy szebben. Ezek teljesen értelmetlen kategóriák. Jó, de például a nyelvészek többsége azt szokta mondani, hogy a változások döntő többségét valamilyen kontaktus okozza. Másik nyelvnek ez már egyfajta ok tulajdonképpen. Jó, én értem, hogy nincs oksági összefüggés, de egyfajta hogy mozgatója. Tehát ez egyrészt vonatkozik az idegen nyelvekkel való kontaktusra, a tájszólásokkal való kontaktusra, meg még a generációk közötti kontaktusra jó, is. Tehát, hogy mindig, mivel több változatban él egymás mellett a nyelv, ezek kontaktusban vannak egymással, érintkeznek egymással, mindig vannak szomszédok, mondjuk eltekintve néhány nagyon furcsa földrajzi körülmény, tehát vannak olyan nyelvek, ahol nem nagyon vannak szomszédok, mondjuk Izland. Szigeten. Igen. Izland. Igen. De ahol nincsenek szomszédok, ott is azért megfordulnak néha mások is, igen, vagy oda költöznek. És vannak idegen nyelvűek, és igen, vannak tájszólások, tehát a kontaktus azért nagyon erős. Jó, de minket nyelvészeket a legjobban az érdekel, amikor nincsen kontaktus, amikor egyszer csak kitalálják a beszélők, hogy ők nem azt fogják mondani, hogy láthatók, hanem hogy láthatóak. Hát ezt aztán igazán semmivel nem tudod megmagyarázni. Igen, hát azt nem tudom, hogy nem tudom megmagyarázni, mert például a láthatóaknál még valamelyik korábbi műsorban mi is kezdtük magyarázni, hogy ez tulajdonképpen az új végű melléknevekből terjedt át, ugye, hogy jó, gyönyörűek, hosszúak. Jó. Na jó, de miért? És annak a mintájára. Hát igen, de hát hogy jó, igen. Értem, hogy mit mondasz, de az, hogy ez miért történt, azt persze nem tudjuk azért megmondani. Jó, tehát igazán okokat nem tudunk mondani, de
motiváló tényezőket, amik elősegítik, olyanokat tudunk mondani. Ebből az egyik a kontaktus, ami nagyon gyakori, a másik pedig ez a fajta olyan belső alakulás, ami valami másnak a mintájára. Jó, Laci, történt. De ez mindig post hoc, ahogy a tudomány mondja, tehát utólagos, ez pontosan olyan, mint a történelem. Miért tört ki a forradalom X országban? Válasz, hát mert a lakosság nem bírta az elnyomást tovább. Másik hasonló országban miért nem tör ki a forradalom? Hát mert még bírta a lakosság az elnyomást. Hát nem tudok más mondani. Így van, és nem is tudjuk megmondani, hogy mikor tör ki egy forradalom így előre, természetesen, de amikor kitör, akkor azért mindig okosak vagyunk, és azt tudjuk mondani, hogy hát ott volt az elnyomás. Igen. Tehát a motivumok azért jelen vannak a történelemben is, meg a nyelvben is. Kétségtelen, Dániában nem várható, hogy forradalom törjön ki, legalábbis hosszabb ideig. Igen. Tehát megvannak az indító, kiváltó tényezők a nyelvben, részben a kontaktus, részben a nyelven belüli tényezők, amelyekről értjük, hogy hogyan váltják ki a változást, csak azt nem tudjuk, hogy megtörténik-e vagy nem. Mondhatjuk logikával azt, hogy kell a szükséges feltétel, és azt fel is tudjuk térképezni, de az elégséges feltételt nem tudjuk megmondani. Ami berúgja ezt a motort, vagy ezt a robbanást, mint egy szikra beindítja, azt nem így tudjuk. Van. Én most azt szeretném, hogyha lehet, hogy nem fogjuk tudni előkotorni mindent, de próbáljuk meg elsorolni, hogy milyenek lehetnek ezek a szükséges feltétel. A kontaktus ez világos, ugye? Tehát ott az van, hogy jönnek mások, behoznak egy új kaját, amit nálunk nem szokás főzni, és egyszerűen átvesszük a nevét, mert ez a legegyszerűbb, hogy azt úgy hívjuk, vagy strapacska, vagy palacsinta, vagy bármi. Igen. Úgy nevezzük el, ahogy ők nevezik, ez a legegyszerűbb. Tehát a kontaktus az banális dolog. Igen. Ezt szoktuk egyébként kenguru elvnek nevezni, mert hát a legtipikusabb példa, hogy ezt az állatot hát itt megismerték, hogy hívják kenguru. Igen. Jó, és akkor vannak a nyelven belüli hatások, ez már sokkal kevésbé egyszerű, mert itt többféle tényező lehet. Az előbb említettük ezt a kedvezők, kedvezőek váltakozást, ahol úgy tűnik, hogy terjedőben van az AS változat, tehát a kedvezőek alak. Igen. És erre azt mondtuk, hogy egy másik hasonló dolognak a mintájára történik. Ugye ezt analógiának hívják a nyelvészek, ez egyik leggyakoribb ilyen belső ok. Igen. A nyelven belüli változási ok, hogy szeretnének hasonlóvá válni a igen. formák más formákhoz. Egy kaptafára menjen minden. Ami igen. tulajdonképpen a szabályszerűségnek kedvez, ezt is jelenti az analógia, hogy szabályosság. Tehát, hogy szeretnénk, ha minél szabályosabb lenne. Pontosan ez az ikesige visszaszorulásának az oka, hogy minek vannak azok egy kisebbségben. Vannak az igékhez képest, hát legyen minden ige egyforma. Igen. Igen, de aztán nem minden változás ilyen, hogy a szabályszerűség felé hat, mert például vannak azok a változások, amik egyszerűsödéshez vezetnek, tehát az emberek elhagynak hangokat, vagy rövidítenek hangokat, vagy rövidítenek szerkezeteket, kihagynak szavakat, stb. Ezek mind a, hát lehetne mondani, hogy a gyorsaság irányába, vagy a tömörség irányába hatnak. Ez egy nagyon gyakori típusú változás. Az ugyanakkor az ellenkezője is történik, hiszen ha csak ez történne, akkor már valami rettenetes egyszerűek lennének a nyelvek, ha folyton csak egyszerűsödnének, de képzeld el, hogy ma sokkal természetesebb azt mondani, hogy e mögött a ház mögött, mint azt mondani, hogy e ház mögött. Tehát ez például nem egy egyszerűsödés, hanem egy bonyolódás, vagy egy ismétlés, egy megterhelése a közlésnek, de hát így alakult. Igen, vagy azt azért megegyezném, hogy nem az lenne, hogy egyszerűbbek lennének a nyelvek, hanem például az lenne, hogy egész rövid szavak lennének. Igen. És az azzal a hátránnyal járna, hogy nehezebb lenne fölismerni, hogy valaki odavakkant nekem valamit egy szótagban, igen. akkor nagyon megnehezíteni ezzel a felismerését, hogy pontosan mit mondott. Tehát ezek a tömörülés, rövidülés, egyszerűsödés, ez mindig azzal a veszéllyel jár, hogy összekeverhetővé válnak egymással kifejezések. És ezért is, amit mondtál a folyó hasonlattal, hogy merre fog folyni, azt pontosan nem tudjuk, de fölfele nem fog folyni a hegyre. Tehát, hogy van egy természetes határa annak, hogy mikor válna már értetetlenné a szöveg, és akkor ebbe az irányba már nem megy el a nyelv. Igazad van, egy szép példája ennek a francia nyelv, ahol roppantul lerövidültek a szavak, és ahol, tehát mondjuk a latin Augustus szóból, ugye egy hónapnak a neve, hát franciául csak út maradt, és
éppen ezért ilyen kis segédszavakkal kell megtámogatni, köréje kell tenni. Le mois d'août, tehát az augusztusnak a hónapja, mondják. De még egy ennél általánosabb példát is mondok az igéknél. A franciában is, meg az angolban is, ott is nagyon rövidek általában a szavak. Kötelező kitenni a személyes névmás, tehát mondjuk chante, ének. Kellek, vagy ő énekel, vagy te énekelsz, de hát ezt így önmagában nem lehet mondani, hogy eléje kell rakni, hogy én, te, ő, je chante, tu chante, il chante, és így tovább. Így van, ugyanígy a franciában például a tagadásnál, ugye, ahol az a ne szócska, hát eleve egy nagyon kis rövid és nehezen hallható szócska, ma már ki sem ejtik, de már régen is nagyon kevéssé volt felismerhető, ugye a latin non-hoz képest, ezért oda kellett rakni még egy szót, vagy hát kialakult az a nyelvszokás, hogy ott van még egy szócska a tagadás mellett, ami leggyakrabban a pá, meg mindenféle más tagadószók is vannak. Na de angolul is érdekes, hogy ott meg egy más metódus használtak, hogy a tagadás hát pregnánsabb és feltűnőbb legyen, ugye a do segédigét, vagyis hát a do igét, ami azt jelenti, hogy csinálni, azt kell tagadni, tehát I don't sing, szó szerint én nem csinálok énekelni, vagyis én nem éneklem. Tehát akkor itt mind a két típusú változást megfigyelhetjük, van egy egyszerűsödés, ami már eljutott majdnem odáig, hogy már nehezen lenne érthető, hogy mit mond a másik, és akkor van ez az ellenkező irányú változás, ami a szavak szaporodásával, ugye extra szavak berakásával jár, vagy a hangoknál például a hangok megnyúlásával jár. A névelő is egyébként sok helyen, ugye amikor megjelenik, hát világos lesz, hogy akkor ott egy főnévnek kell lenni előbb-utóbb. Igen, na most még, tehát akkor nagyjából ez a három fő típusa van a belső okoknak, az egyik a szabályszerűség keresése, a másik az egyszerűsödés, és a harmadik meg az ellenkezője ennek a jobb felismerhetőség miatt a bonyolódás. Igen, a kipótolás, igen. Na most ezek után, hogy ezeket elmondtuk, azért most még visszatérnék ez a folyó hasonlathoz. Szerintem nem a legjobb hasonlat különben a folyó, mert azért ott a fizika törvényei szabályozzák, hogy merre fog folyni. Tehát ha odagurul egy nagy kő, akkor azt a folyó szépen ki fogja kerülni, és ez biztosra megjósolható, nem tudja, ha nem tudja elgördíteni onnan. Igen, igen, igen. A nyelv nem ennyire, hogy mondjam, determinisztikus, nem ennyire meghatározott, mint amennyire a folyó folyása. Szerintem jobb hasonlat az élőlények evolúciója. Ugye, tehát, hogy felbukkan egy új forma a nyelvben, az olyan, mint hogyha egy mutáció révén megjelenne valami új alfaj, vagy egy új változata egy élőlénynek, és akkor ha az életképes marad, akkor, vagy életképesnek bizonyul, akkor utódokat hozhat létre a következő generációban, már több lesz olyan, valószínűleg, ugye, genetikailag. És ilyen módon a nyelvi változásoknak az szab határt, hogy átöröklődik a következő generáció, mert életképes-e az új kifejezés, vagy nem. Ahol az életképesség szerintem attól függ, hogy Ádám már csóválja a fejét, tiltakozik ellen, az evolúciós hasonlat ellen, de szerintem eléggé működik. Tehát ami már túlmegy azon, hogy már nem eléggé érthető, vagy már túl bonyolult, az nem lesz annyira életképes, és a következő generáció nem fogja tovább vinni. Ez így van. Azért tiltakozom, mert az evolúció, mint Darwin óta tudjuk, azért azokat szokta támogatni, vagy felkarolni azokat az új lényeket, tehát a zsiráfot, ugye, hogy úgy de jó, hogy ilyen hosszú nyakú ló is van, mert azok egy fejlettebb formát képviselnek, azok valamit meg tudnak oldani, amit addig nem tudtak megoldani. Hát én ezt nem így tudom. Azok kitöltenek egy életteret, azok alkalmazkodnak a létért való küzdelemben, jobban tudnak alkalmazkodni, és bekapják az élelmiszert a többiek elől. Hát én ezt nem így tudom. Én úgy tudom, hogy a változások véletlenül jönnek létre az evolúcióban. Így van. Nem azért, mert hogy valamire ez alkalmazkodnak. Nem, de az elterjedésük az, hogy szaporodnak. Szerintem csak annyit jelent, hogy nem életképtelenek. Hát van például, láttam múltkor valami ilyen tengerfenekén élő rákot, aminek ilyen irtozatos, idétlen hosszú ollói vannak, és amik állandóan letörnek. Borzalmasan nem praktikusak, de valahogy ezt hozta létre, ez dobta a sors. Na most ennek ellenére ez nem pusztult ki, valószínűleg évmilliók óta nem pusztult ki ez a rák. Miért? Hát azért, mert valószínűleg nem létfontosságú neki, hogy ne törjön le az ollója, valószínűleg nem veszi annyira hasznát, vagy nem kell neki, nincs annyira szüksége rá. Másik ilyen kedvencem a
fakúszó kenguru, amelyiknek a kaja fönn van a fán, de nem tud fára mászni. Nem, hát a lábán nincsenek olyan karmok, meg ilyesmi. Mi történik? Állandóan leesik. De ennek ellenére vígan él, azért, mert nincsenek ragadozók, nem fajja fel senki. Jó, tehát nem arról van szó, hogy mindig hasznos irányba történik az evolúció. Jó, én azért szóltam közben, mert a nyelve aztán az végképp nem igaz, hogy az újonnan létrejövő és elterjedő formák azok bármilyen értelemben alkalmasabbak, jobbak lennének a valóság megragadására. Hát arra nem, de az, hogy tömörebbek, például ugye mondtuk, hogy az egyik cél, vagy az egyik ilyen motiváció, hogy tömörebb legyen, vagy érthetőbb legyen. A másik oldalon rögtön ott vannak a locsogó formák, amik megnyújtják. Igen, de mindegyiknek megvan a maga evolúciós előnye, az, hogy tömörebb, vagy az, hogy szabályosabb. Én csak le akarom szögezni, hogy mi nyelvészek is használjuk a nyelvfejlődés kifejezést, az azonban valójában nem fejlődés, mert a fejlődésnek a definíciója azért az, hogy bonyolódik, jobbá válik valami. Ugye mondhatom, a távközlés fejlődése az utolsó 100 évben ugye látványos volt, mert már van mobiltelefon. Hát na, arra egyáltalán nem hasonlít a nyelvváltozás. Az olasz nyelv az semmivel nem fejlettebb, mint a latin, amelyből pedig szépen hát fokozatosan alakult ki, és meg kell mondanom, hogy nem tudom, Bibó István prózája nagyon szépen ír, az semmivel se fejlettebb, mint Pázmány Péter prózája, aki szintén nagyon szépen ír. Akkor szögezzük le, hogy a változások között nem mondhatjuk, hogy vannak pozitívabbak, meg negatívabbak, nem előnyösebbek, meg kevésbé előnyösek, illetve lehet, hogy vannak kevésbé előnyösek, de azokból nem lesz változás, azok valószínűleg nem terjednek el. Na de ezzel, Laci, kimondtad azt, hogy akkor nincs ilyen, hogy nyelvromlás. Hát... azt egyébként is tudjuk, hogy honnan tudjuk, hogy tehát ha barátunk megkérdezi, hogy romolhat-e egy nyelv, akkor nem elválaszolunk, de hogy indokoljuk meg? Én azzal szoktam például megindokolni, hogyha lenne nyelvromlás, akkor léteznének olyan nyelvek, amiben ez bekövetkezett, és akkor azok rosszabbul működnének. Igen, de nincs. És lennének olyanok, amik szerencsésebbek és jobb nyelvek, de mivel ilyet nem tudunk, semmilyen szempont alapján sem mondani, hogy az egyik nyelv rosszabb, mint a másik, ezért el kell ismernünk, hogy sőt, olyat se tudunk, hogy most rosszabb, mint 20 éve egy nyelv. Nem tudom, miben lehetne mérni, hát valószínűleg abban, hogy mennyire értik meg az emberek egymást, mennyire tudják jól használni, de ez nem szó. Illetve hát egy eset van, amikor én elfogadom azt, hogy nyelvromlásról beszélnek, amikor egy nyelv kihaló félben van, jó, és már az embereknek megértési nehézségeik is lehetnek, már a nagypapát nem értjük, de meg hát rosszul is beszélünk. Nyelvhalálnak szoktuk nevezni. Igen, hát ez az egyetlen eset, igen, amikor igen, szerintem igen, el lehet. És ez mivel jár együtt? Azzal, hogy kiszorul a használatból, hogy egyre vagy visszaszorul bizonyos esetekbe, például igen, csak igen, a családon belül használják, igen, vagy igen, ilyesmi. Erre lehet szerintem mondani, hogy mondjuk, hogy a helyzete romlik, persze. Igen, nem tudom, Laci, egy emigráns család kiköltözik Amerikába, egy ideig még beszélnek magyarul, aztán a gyerekek már nem nagyon, az unokák már csak a palacsintát tudják. De azt mindenképpen vegyük észre, mivel ez a fő témánk most a nyelvi változás, hogy itt ezekben az esetekben nem a nyelv változásával van a gond, hanem olyan változások zajlanak, amik negatívak, hanem ott azzal van a gond, hogy egyre kevesebben, vagy egyre kevesebb helyen beszélik. Tehát annak igen, semmi köze ehhez a témához, hogy a nyelvváltozása. De ha veszünk egyetlen konkrét változást, hogy egy magánhangzót másképp ejtünk, vagy egy ige alakot másképp fejezünk ki több szóval, vagy egy ige alak eltűnik, ezeket semmi esetre sem lehet pozitív vagy negatív fejleményeknek nevezni. Még az eltűnését sem, pedig azért sokan szoktak hát nosztalgiából, vagy hát szokták sajnálni, hogy valami eltűnik, de ez nem olyan, mint amikor például egy élőlényfaj kihal, és amit nem, a biodiverzitást ugye szeretjük. Hát a fene tudja. Emberileg, kulturálisan én meg tudom érteni, hogy valaki azt mondja, hogy milyen szép volt régen, hogy azt mondták, hogy én visszahozandom a pénzedet holnap, és most már ezt nem mondjuk, tehát persze, hogy minden, ami volt, ami létezett, annak az eltűnése esetleg. Igen, de ez teljesen szubjektív, tehát objektív mércénk arra, hogy nincs valami változás negatív, az nincs. Nincs. Akkor most egy pár percre felfüggesztjük a beszélgetést, és mindjárt jövünk vissza. Én Kálmán László vagyok. Én Nádasdi Ádám. Szószátjár. Kár, hogy a magyar nyelvet rajtunk kívül nem érti senki.
Nádasdy Ádám és Kálmán László segítségével hétről hétre megbeszéljük nyelvi ügyeinket, bajainkat. Önöket mi érdekelné? Hívják a műsor üzenetrögzítő számát és mondják el. 0630 183 7007. Üdvözöljük hallgatóinkat, folytatjuk a Szószátjár műsorát, amit pár percre félbehagytunk. Én Kálmán László vagyok. Én Nádasdy Ádám. És a nyelvi változásról beszélgettünk. Nagyon sok konkrét példát nem hoztunk, csak nagyon futólag említettünk egy-egy szót vagy kifejezést, de vannak a hallgatói kérdéseink között olyanok, amik éppen ilyen természetűek. Egy egész családja van azoknak a kérdéseknek, amelyek a hogy kötőszó elhagyására vagy eltűnésére vonatkoznak, mintha kezdene kimenni a divatból a hogy kötőszó. Itt van például Hanák Dávid, azt mondja, egy baráti társaságban futottam bele a következő érdekes kérdésbe, egy ismerős szentül állította, hogy a kell legyen kifejezés hibás, szerinte az vagy kell lennie, vagy kell, hogy legyen. Hiszen úgy mond, a kell után főnév igenévnek, vagy mellékmondatnak kell állnia. Bocsánat, ez nagyon érdekes, a feje tetejére van állítva. Mert honnan tudja ő, hogy a kell után főnév igenévnek, vagy mellékmondatnak kell állnia? Mert azt szokta meg. Hát. Na hát pontosan ez az. Hogyha egyszer nagyon sokan másképpen mondják. Tehát ugye ez megint az az elképzelés, hogy valahol márványba vésve fönn vannak a nyelv szabályai, vagy mint a kressz olyan, vagy mint a helyes írás, hogy azt valaki lefektette. Igen, azt pont így folytatja a hallgatónk. Ez persze badarság, a kell legyen fordulatot rengetegen használják, élőbeszédben vélhetően én is gyakran mondok ilyet, vagyis alig, ha állítható, hogy hibás. Nem is ezért hozom elő. Na, milyen jó zavul. Rögtön ezután viszont azt mondta, hogy ez bizony erdélyi szóhasználat, és hogy a románból szivárgott át, vagyis Jézus, a romanizmus. Jézus Mária. Ergo helytelen és kerülendő. Egy rövid kereséssel az interneten is felfedeztem ezt a magyarázatot, de nekem gyanús a dolog, tapasztalatom szerint egyáltalán nem ritka a magyarban, főleg élőbeszédben, hogy az emberek kihagyják a hogy szócskát, mert nagyon megakasztja a mondat ritmusát, feldarabolja a mondandót, ráadásul hajlamos a halmozódásra, azt mondta, hogy nem tudta, hogy van rá mód, hogy... Stb. Írja a Hanák Dávid. Kíváncsi lennék, hogy van-e alapja ennek a romanizmus vádnak, valóban Erdélyből beszivárgó jelenségről van-e szó? Nagyon érdekes, hogy a romanizmus, tehát az, hogy valami a román nyelvből származik, az vádnak minősíti. Igen. Ami, hát azt mondtuk az előző részben, ugye, hogy a kontaktus az egyik leggyakoribb oka, vagy előmozdítja a változást. A románból talán, ugye? Igen, inkább a franciából. Azt elfelejtettük mondani, hogy a kontaktusnak sincs pozitív, meg negatív típusa. Hát nincs. Tehát nincs olyan, hogy ha kelta nyelvből származik, akkor jó, ha meg germánból, akkor rossz. Most itt mind nyelvészek ülünk természetesen, azt persze, hogy elfogadjuk, de ez nem nyelvészeti kérdés, hogy Erdélyben, ahol esetleg egy domináns és gyakran erőszakos és kulturálisan is erőszakos többség, a románság árnyékában vagy szorongatásában élnek a magyarok, számukra az, hogy valami beszivárog a románból, az utálatos vagy ijesztő. Ezt természetesen én elfogadom. Én egyébként ezt nem tapasztaltam Erdélyben, hogy dacizmusokat, vagy nem tudom, hogy hívjam, a romanizmusokat igen, tegyük hozzá, nekünk a romanizmus szó nem hangzik szerencsésen, mert az azt jelenteni, hogy olaszos, spanyolos, franciás, romános, stb. És valóban igen, ilyenkor a románoknak ugye a dák latin nevét lehet használni, és dacizmusnak lehetne nevezni. Mindegy. De vajon igaz-e, hogy a román nyelv, most akár szeretjük, akár nem szeretjük, az egy nagyon szép nyelv, hogy annak a hatására alakult ki ez? Én azt hallottam, hogy igen, nem véletlen, hogy a hallgatónk is megtalálta az interneten ezt a magyarázatot, én rá is kérdeztem. De ezek erdélyi kollégák. Erdélyi nyelvész kollégáktól is rákeresztem, és azt mondják, hogy nem elég, hogy Erdélyből terjedt el, és ide is kelet felől érkezett, de egyébként tényleg nagyon elterjedt, szerintem én is használom már, hanem Erdélyen belül is abból a régióból terjedt el, ezt dokumentálni lehet, ahol a legnagyobb volt a románokkal való kontaktus, a román nyelvvel való kontaktus, és ezért feltehető, hogy valóban a román, hasonló román szerkezet mintájára terjedt el. Ugye hát ott úgy van, hogy a konjunktívus kezdetű konjunktívus van. Kötőmódnak hívjuk magyarul. Kötőmód, ami ugyan kötőszószerű az a sz, de nincs ott az a normál kötőszó, ami általában a hogynak megfelelne. Tehát lehetne azt mondani, és elképzelhető, és mondom, megerősítik az én kollégáim is, hogy ez román hatás, vagy interferencia, vagy...
ilyesmi, nekem, de ez teljesen érdektelen egyébként. Én nem érzem. Hallgatunk csak a lenni igét hozza példánk, tehát kell legyen. Igen. Nekem tényleg természetes, tehát azt mondom, hogy kell, csak a kell igét hozza például. Kell legyen a frigidő, de úgy értem, az ige mellette ugye neki a legyen, de én mondanék olyat is, hogy hát ezt várja, ezt föl kell írjam ezt a telefonszámot. Ja, meg el kell menjek. El kell menjek. És nem csak van. A kellen lehet, ugye? Tehát muszáj elmenjek, szerintem az is van. Muszáj elmenjek? Ez érdekes. Ami kötőmóddal jár, szerintem azzal ez megy. Uh-huh. Tehát akkor a kérdés egyik részét azt tisztáztuk nagyjából, hogy igen, valószínűleg román hatás lehet. Nagyon sok jel mutat erre, valóban erdélyi szóhasználat. Akik idegennek érzik, azok azért érzik idegennek, mert nem ezt szokták meg. Idősebbek esetleg, mert ez tényleg a magyarba valószínűleg, már mint ebbe a központi magyarba, a nyugat, meg közép nyelvjárásba valószínűleg később került be. Nekem egyébként egy kicsit éppen, hogy talán veretesebbnek hangzik. Hát rá kell mutassak, hogy da-da-da-da-da-da. Nekem ez nem egy neologizmusnak, nem egy újdonságnak hallatszik, de persze lehet, hogy azért, mert a keletről jövők, meg az erdélyi jellegű dolgok, azok gyakran stílusukban egy kicsit régiesebbek. Na most ami érdekes az az, hogy ezt az esetet, amikor a kell plusz kötőmód között nincsen hogy, ezt az emberek egészen másképp, más jelenségnek ítélik meg, mint a hogynak az egyébként történő elhagyását, más környezetben való elhagyását. Hát a Facebookon most nincs előttem a szöveg konkrétan, de a Facebookon a szószátjár csoportjában, amit úgy hívnak, hogy szószátjár csoport. Igen. Ott kialakult egy nagy vita a lehet utáni, hogy elhagyásról. Igen. Lehet én is elmegyek holnap. Igen. Ez valószínűleg még újabban kezdett el elterjedni, mint az el kell menjek, rá kell mutassak. És ez nagyon sok embert zavar. Ez valóban egy viszonylag új jelenség. És nem veszik észre, hogy ez nagyjából ugyanaz a, tulajdonképpen egy általános tendencia van, úgy látszik, ahogynak az elmaradására, és talán ez is abba sorolható bele. És akkor azt mondhatjuk, hogy talán itt egy olyan fajta változásról van szó, amit elsőként említettük a belső okok között, hogy a szabályszerűségre való törekvés, hiszen ha hogy rengetegszer elhagyható a magyarban, akkor miért ne lehetne itt is elhagyni, ugye? Azt mondtam, holnap ott leszek. Ez tökéletes magyar mondat. Igen, igen. Nem kell kitenni, hogy azt mondtam, hogy holnap ott leszek. Mondok én is példát, azt mondom, gondolom megértesz. Ugye ez teljesen normális, és nem kell bele, hogy tudom, szeretsz. Hát igen, ezek egészen normálisak. Ugye? Na most hozzájön még az. Azt írja, meg van elégedve. Igen. Igen. Tehát rengeteg esetben elhagyható, hát, nem minden esetben. Nem, jó, ezek tárgyalni. Azt, hogy tudom, hogy bejössz, ott nem lehet elhagyni, nem lehet azt mondani, hogy tudom, bejössz, illetve tudom, kettő, hát igen. Még ebben se vagyok biztos. Az, ami érdekes az, hogy például a kérdő, hogyha ilyen beágyazott kérdés van, tehát hogyha kérdő jellegű a mellékmondat, akkor mindig el kell, mindig el lehet hagyni. Igen. Azt kérdezem, bejön-e, igen. Ilyenkor mindig el lehet. Igen, igen, tényleg. Most elolvastuk Kenesei Istvánnak a hosszú cikk részleté, vagy tanulmány részletét erről a kérdésről, ami a strukturális magyar nyelvtan mondattan kötetében jelent meg, és azt láttuk, hogy legalább 5-6 tényező, vagy 6-7 tényező van, ami befolyásolja, hogy elhagyható-e. Nagyon Kemesen, különös. Nagyon szépen felsorol, igen. Ahogy függ attól, hogy mi a főige, függ attól, hogy milyen az ige mód az alárendelt mondatban, és így tovább, és így tovább. Na most önmagában ez a tény, hogy ilyen sok tényező van, ami befolyásolja, hogy elhagyható-e vagy nem. Ez, hogyha azt nézzük, hogy a folyó merre fog kanyarodni, akkor az ember azt mondja, hogy na, ez nem fog így maradni évszázadokon át, itt valami egyszerűsödés fog történni, szabályszerűsödés fog történni, vagy mindenütt el fogják hagyni az emberek, vagy mindenütt ki fogják tenni az emberek. Ami ennyire bonyolult, nem fogjuk elmesélni a szabályokat, rettentő bonyolult szabályok vezérlik, igen, ezt, hogy igen, mikor hagyható igen, el. Aminek igen, ilyen bonyolultak igen, a szabályai, az előbb-utóbb
rendszerszerűvé szokott válni, regularizálódni szokott. Jó, vagy legalább két esetre csökken. Vagy egyszerűsödik. Igen, igen, ott nem. Ugye? Tehát ebből a tarkaságból lehet, hogy marad az, hogy piros, így, zöld, úgy kész. Úgyhogy én azt gondolom, és lehet, hogy ez most csak spekuláció, amit mondok, de hogy román hatás ide, román hatás oda, azt, hogy el kell menjek, az azért is hangzik jó, azért is terjed, és azért is hangzik jól magyarul, mert a hogy elhagyás az egyrészt más esetekben amúgy is létezett, amúgy is nagyon bonyolultak a feltételei, és én szerintem abba az irányba halad a magyar nyelv, hogy ahogy előbb-utóbb mindenütt elhagyható lesz, aha, vagy teljesen el is marad. Aha. Aha. Nem biztos, hogy igazam van, de... De szerintem számos jel mutat erre, és ez, hogy lehet elmegyek én is, az emberek azt hiszik, hogy itt valami egész másról van szó, pedig itt is arról van csak szó, hogy a lehet, hogy a, ami nem, ott nem maradhatott el még nem régen, ahogy, és most ott is elmaradhat. Igen. Azt azért mondjuk meg, mert tényleg csak villancsunk föl egyet az sok kis alszabály közül, hogy ha nem az ige után van az, ahogy, amit elhagyok, akkor kevésbé lehet elhagyni. Tehát megmondta, tiltakozni fog. Ez még, ez elmegy, de megmondta nekem, ott már kevésbé, megmondta nekem, tiltakozni fog, az furcsább nekem. Igen. Közölte velem, tiltakozni fog. Ott már szinte, mintha kettős pontot, vagy gondolatjelet kellene. Persze, ezt nem mondtuk, hogy amikor kettős pontszerű intonáció, vagy értelmezés van, akkor általában el lehet hagyni. Igen, igen. A másrészt az is belejátszhat ebbe, de most nagyon részletkérdésekbe megyünk bele, hogy ilyenkor azért nehezebb elhagyni, mert könnyebb félreérteni az eredményét, ugye, hogy a tudatta velem tiltakozni fog, ha nem tagoljuk előképpen, akkor úgy is lehet érteni, hogy az a velem az már a tiltakozáshoz tartozik. Igen. Jó, csak felvillantottuk, hogy tényleg micsoda szövevénye van, és hogy Kenesei hát példás szorgalommal ez a 72 féle esetet mind felsorolja. Igen. Én egy másik jelenséget hoznék még ide, ami nem a hogy elhagyásával van áll, hanem éppen hogy plusz kirakásában. Horváth nem, Kitlei Ibolya olvasunk, de mások is, például Fogarasi D. László is ezt a figyelmünkbe ajánlja. Persze sokszor volt már erről szó, hasonló műsorokban, meg már talán mi is beszéltünk róla. Valószínűleg hogy, természetesen hogy. Ugye nem egyedül engem zavar, hogy a valamikori kedves, meghitt melléknevek helyett egy idő óta határozó szót szeretnek használni ezekben a formulákban. Nem írja le, de nyilván úgy érti, valószínű, hogy, természetes, hogy, helyett mondják, hogy valószínűleg, hogy, természetesen, hogy. Igen. És igen. Ugyanígy Fogarasi D. László, gyakran hallom a következő szókapcsolatot is, köztudottan, hogy. Én még ezt nem hallottam, de hát, elhiszem, persze. Köszönjük az adatot. Igen. Na most én itt most megkockáztatom, hogy nem arról van szó, hogy melléknév helyett határozó szót használnak. Hát nem arról van szó, hogy valószínű, hogy helyet mondanak valószínűleg, hogy ott. Hanem pont fordítva, vagy nem pont fordítva, hanem egész más történik. Szerintem az történik, hogy a valószínűleg után következne rögtön egy mondat. Igen. És beraknak egy hogyot, inkább ez történik, igen, szerintem. Igen, igen, és igen, ez azzal függ össze szerintem, amit az előbb beszéltünk, hogy a hogy elhagyhatóságának rettentő bonyolultak a feltételei, hogy mikor lehet kihagyni és mikor nem. És ez az ellenkező irányú stratégia. Nem az van, hogy ott is elhagyjuk, ahol eddig nem lehetett elhagyni, hanem inkább fordítva oda is berakjuk, ahol eddig semmi keresni való. Mint hogyha tényleg csak két típus felé törekedne a nyelv. Az egyik, ahol le legyen, a másik az, hogy legyen. De valóban olyan nincs, hogy valaki a melléknevekkel és a határozókat összekeveri. Tehát azt senki sem mondja, hogy ez egy puhán gyümölcs, így és van, így tovább. Tehát ilyen nincsen. Csak tényleg, ebben az esetben ilyen mondatokban használják ezeket, igen. Ráadásul a valószínűleg az egy önálló főmondat tulajdonképpen ebben az esetben, vagy hát a valószínű, szóval ugye itt két tagmondat van, és minthogyha ugye bújtatva az volna, hogy az nagyon valószínű, hogy. Igen, illetve valószínűleg úgy van, hogy. Így van, igen. Így van, így van. Azt természetesen nem várhatják az a hallgatóink, hogy mi erre azt mondjuk, hogy ez egy negatív irányú változás és szörnyűség, mert megmondtuk az elején, hogy nincsenek negatív és pozitív irányú változások. Ha ez elterjed, akkor már nem mondhatjuk rá, hogy ez baj, hogy elterjed, hanem akkor csak megállapíthatjuk, hogy elterjed. Hát jó, mert ez a mesterségünk. Egyébként Fogarasi úr azt kérdezi, hogy
lehet, hogy gyakori használata miatt már elfogadott ez a változat is. Erre valószínűleg igennel kell válaszolnunk, ez tényleg így van. De az nagyon érdekes, hogy bizonyos dolgokat nagyon gyakran használnak az emberek, és az elfogadott, ő nyilvánvalahogy úgy érzi, hogy a művelt, vagy az elegáns, vagy a standardba bekerült-e, befogadtatik-e illemszabályilag, ugye? Mint hát ahogy... én azért nem, tehát hogy írásban én ezt azért még nem nagyon láttam, a korrektorok még biztos, hogy kijavítják, tehát az elfogadottságnak még nagyon alacsony szintjén van ez. Igazad van, alacsony szintjén van, de igen, minthogy akkor meséltem neked, hogy a múltkor voltam egy nagy doktori védésen a Magyar Tudományos Akadémián, és a szakma igazán krémje ült ott, mint bizottság, szembe velünk, a jelölt is egy komoly szakember, aki hát disszertációját prezentálta, és a bizottság 7 férfiből állt, és abból csak egynek volt nyakkendője. Uh-huh. Tehát ugye ez pontosan az a fajta változás, mint ahogy a nyelv is változik, ez nekem feltűnik, mert öreg vagyok, és mikor én 20 éves voltam, és először láttam ilyen nagyon ünnepélyes pillanatot, el nem lehetett képzelni, hogy valaki, aki professzor, meg doktor, meg akadémikus, ne legyen nyakkendő egy ilyen ünnepélyes alkalommal, most meg így volt. Az állandóság csak abban áll, hogy 7 férfi volt a bizottságban. Az már évszázadokkal ezelőtt is. Ez nem a feminizmus műsor, kedves Laci. Viszont erről eszembe jutott, az elfogadottság mértékéről kezdtünk beszélni, hogy egy valamit itt a változásoknál nem említettünk, a társadalmi, hát persze a kontaktusokba beleértettük ezt, de még emeljük ki, hogy nagyon fontos az, hogy a társadalmi tényezője a változásnak. Tehát, hogy ez is egyfajta kontaktus, hogy a nyelvet beszélő különböző rétegek egymással érintkeznek, és bizony a nyelvi változásnál sokszor nagyon fontos az, hogy honnan indul ki, melyik csoport kezdi el használni, vagy hol az újítás honnan ered, melyik társadalmi rétegből. Hát nem biztos, mert van olyan, amikor az elitnek a beszédmódját kezdik el utánozni a többiek. Igaz. Vagy lentről is indulhat, van olyan a fiataloktól nagyon gyakran, igen. Vagy akár van olyan még néha, hogy gyereknyelvből is elindulhat egy változás. Igen. És a fennmaradásának is sokszor azzal magyarázható, hogy fönnmarad vagy nem marad fenn, hogy honnan, milyen rétegből származik. Tehát nagyobb presztízsű rétegektől származó újítások talán jobb esélyük van, mint a nyelvújítás idején volt például. Igen, igen. Vannak a nyelvi divatok, ugye ez azért erről mindenképpen kellene beszélni, ami nagyon szokta zavarni a hallgatóinkat is. Már hát azokat, akiket zavarni szokott, már bocsánat. Hát elég sok olyan kérdésünk van, amik úgy kezdődnek, hogy engem nagyon zavar, egyre gyakrabban hallom, stb. Ahol tulajdonképpen egy olyan kifejezésről beszélnek, ami tényleg divatba jött, igen, úton útfélre lehet hallani, igen, és igen, tulajdonképpen, mintha az lenne a bajunk vele, hogy ilyen divatszerűen. Jó, ez nagyon egyéni. Engem a divat, akár a ruházkodás, a szakálviselés, vagy a kutyatartás, az inkább csodálkozással és álmélkodással, vagy enyhe szórakozással tölt el, hogy az emberek már megint mit találtak ki, és milyen bolondok, egy bolond százat csinál, stb. De az, hogy ezen én zsörtölődjek, ez nagyon érdekes. Van ilyen ember, és tisztelem, becsülöm, és vannak, akiket a nyelvben találják meg, és számukra a divat szó, vagy nyelvi divat, az már önmagában elítélő. Igen, de az egy pillanatra lépjünk át, miért baj az, ha valami divatos? Miért baj az, ha valaki követi a divatot? Miért hát a nyelvben azért van egy olyan dolog, hogy ezt a öltözködésben nem tudok erre jó hasonlatot, de a nyelvben van olyan, amikor iszonyú gyakran használja akár ugyanaz az ember, és akár egy mondaton belül is azt a bizonyos divat szót, vagy divat kifejezést, és az szokta a legjobban irritálni a hallgatóinkat. Jó, az ugyan, szembe jön az egyébként, utcán. Ugye például az állandó egyébkéntezés, Laci, ami divatba jön. Az utcán 20 fiatalember, és annak 18-nak hosszú szakálla, és ilyen oldalt felnyírt haja van. Hát ez ugyanaz. Hát egyre már nem tudjuk hova nézni, mondanák az illető ízlésű polgártársak. Nem tudom, igen, jó, ezt most csak zárójelbe jegyzem meg egy picit, mindenki gondolkozzon azon, hogy miért olyan nagy baj, ha valaki divatokat kap fel, és divatosan beszél, ez valami jellemhiba talán? Vagy na most én nekem az az elméletem, egyébként mitől nevezünk valami divatnak, mert azt, hogy a kedvezőek, az gyakoribb most már, mint, vagy majdnem, hogy gyakoribb, mint az, hogy kedvezők, azt nem hívnám divatnak.
divatnak, pedig az is egy változóban levő dolog. Miért nem hívnád divatnak? Én azt hívom divatnak, ami valamilyen csoporthoz tartozást fejez ki, ami nem biztos, hogy igazam van ebben egyébként. Mint a fiatal emberek túl hosszú szakáll. Mint a túl hosszú szakáll, mint az, hogy nem hordok nyakkendőt, mert nem akarok a nyakkendősök csoportjához sorolódni. Tehát én szerintem leginkább azt szoktuk divatnak nevezni, ami egy bizonyos csoportra jellemző, és szerintem azokról, akikről beszélsz, hogy irritálja őket az új divat, azokat valószínűleg inkább ezek a csoportok irritálják, és nem maga a viselet, vagy maga a beszédmód. Amikor a mobiltelefon elkezdett létezni, és még olyan nagyok voltak, sőt, szinte olyan kis táskányi, mint egy táskarádió, voltak, akkor nagyon nagyon sokan berzenkedtek ellen, hogy mi a fenének ez az új divat, és bunkofón illették. Ezzel alá akarom támasztani, amit mondtál, hogy feltétlenül inkább azokkal az emberekkel volt baj. Talán inkább valóban a hivalkodóak, az új gazdagok, a műveletlenek, ezzel páváskodtak. Ma senkinek nem jutna eszébe. Igen, módosítok is. Tehát nem is csak az a baj velük, hogy egy bizonyos csoporthoz tartoznak, hanem hogy ők kifejezetten szeretnének egy csoporthoz tartozni, és mintha azért követnék ezt, és ez vált ki az emberekben ellen. És ez a szóhasználatra is igaz. Igen. Itt van például, megfigyeltem, hogy egy bizonyos rétege a magyar értelmiségnek az igen helyett egyre gyakrabban mondja azt, hogy így. Így. Vagy egyszer, esetleg kétszer is. Így. Na most ez egy divat jelenség, kétségtelenül. De, és nem mondom, hogy irritál engem, nagyon felkapom rá a fejem, és mindig azt állapítom meg, hogy ez az ember valószínűleg azért mondja ezt, hogy így, mert ő is hallotta olyanoktól, akikhez ő szeretne tartozni. De hát ez a divatnak a definíciója. Igen. Na most azért vicces ez a dolog, mert a standard szó erre, ugye az igen, az is tulajdonképpen az így szó, ugye az így tőből származik, hanem az a határozóra van a végén. Igen, ugye, igen. És legalábbis így tudom, hogy ez a története. Igen. Tehát lehet, hogy ez még egyszer le fog zajlani, csak az ígyből újra elindul a dolog, nem tudjuk. Szóval a divatok önmagukban nem elítélhetőek nyilvánvalóan. Nyelvi változás vagy lesz belőlük, vagy nem lesz belőlük. Hogy a divatnak az is a sajátossága, hogy mulandó szokott lenni. Nagyon kevés olyan dolog van, amit most hordunk, nyakkendő, stb. Azok is valószínűleg divatként kezdték. Pontosan. Egy pár olyan van, ami hosszú távra fönnmarad, és a legtöbb az ugye kimegy a divatból. A nők nadrágviselete például, az megmaradt. A legtöbb nő ma nadrágban jár, pedig az gyerekkoromban, fiatalkoromban, mint egy nagyon kihívó újdonság jelent meg. Tehát nem tudhatjuk például, hogy van ez a divat, beszélgettünk róla, a történet, ugye? Tehát a dolog helyett azt mondják, hogy ez a történet. Mondj egy példát. Te mondtál rá példát a... Igen. Hogy a milyen színdarabot mutatnak be jövőre, és mondom, idén lesz a Lír király, nem? A Lír királyos történet az jövőre lesz. Igen. És a történeten ő itt nem a darabnak a cselekményét, hanem a dolog. Igen, tényleg. Amit a mi időnkben például volt egy ugyanilyen a téma, ugyanígy... hasonló szerepet töltött be. Igazad van, nyomja a témát. Igen. Vagy egyszerűen, hellóztok, srácok, mi a téma? Igen. De ugye ez kiment. Az kiment a divatba, tehát azt látjuk, hogy divatba jött és elmúlt, a történetről nem tudjuk még, hogy meddig fog megmaradni, divatban fog-e maradni, igen. Tehát a divatra jellemző az, hogy ideiglenes és csak ritka esetben válik. Tényleg, megbüntettek a parkolás miatt, pedig állítom, hogy szabályosan parkoltam, mondta valaki, és akkor másik azt mondta, most akkor mi van ezzel a parkolás történettel? Igen. Jó, hát szerintem körbejártuk nagyjából a nyelvi változásnak a különböző oldalait. Ha elfelejtettünk valamit, akkor majd a következő adásban visszatérünk rá, mert a jövő héten megint jövünk. Én Kálmán László vagyok. Én Ádasdi Ádám. Viszonthallásra. Szószátjár. Kár, hogy a magyar nyelvet rajtunk kívül nem érti senki. Nyelvészklub. Kálmán László és Nádasdi Ádám műsorát hallották. Kár, hogy a magyar